Sziasztok! Már amikor itt a mögöttem látható napelemrendszert elkezdtem tervezni, és kiderült, hogy Deje inverter és hozzá való gyári Deje akuk fogják alkotni a rendszert, már akkor elkezdtem azon gondolkozni, hogy azzal együtt, hogy szerintem, és ezt az eddigi tapasztalatok is alátámasztják, a Deje rendszerhez, a Deje inverterhez a saját márkás akku a legjobb. Egyrészt, mert ezek egymáshoz vannak tervezve, másrészt meg mert a teljes adatkommunikáció miatt a töltés-merítés szempontjából is a legjobban ezzel az akkuval tud az inverter együttműködni, meg az applikáción keresztül így lehet a legtöbb, a legsokoldalúbb adatokat is kinyerni az akuk állapotával, működésével kapcsolatban. De már akkor éreztem, hogy mivel Magyarország egy nagyon árérzékeny piac, ezen előnyök ellenére is lesznek olyanok, akiket olcsóbb megoldás érdekel az akukkal kapcsolatban, egy napelem rendszerhez való akukkal kapcsolatban, és ezért már akkor felvettem a kapcsolatot azokkal a partnerekkel, akik akku szempontból akikkel akku szempontból dolgoztam már együtt, és felvetettem nekik az ötletet, hogy ha nekik van olcsóbb alternatívájuk a gyári akukhoz képest egy napelemrendszer számára, akkor beszéljünk róla, és küldjenek nekem, és akkor szívesen készítek róla bemutatót. Ennek a részeként készült el legutóbb, azt láthattad már, készült róla a videó, a Litime 48 voltos 100 amperórás fémházas regbe szerelhető nagy akkujáról, ami hát olyan nagyon sokkal nem is olcsóbb, mint a Deje gyári, viszont mivel nem kommunikál, azért egy jóval alacsonyabb tudású akku. És ennek keretében mutatom most meg ezt a két Wattcycle akut, ami teljesítményre, illetve hát kapacitásra ugyanannyi, mint a korábban bemutatott Litime, azzal a különbséggel, hogy ez 2 darabban van, 2 darab 24 voltos 100 amperórás akkuról van szó, ami együtt. A videóban majd megmutatom, hogy hogyan összekapcsolható egy 48 voltos 100 amperórás, tehát ebből adódóan 5 kWh pakká. Megmutatom ebben a videóban, hogy mit tudnak ezek az akuk, megmutatom azt is, hogy hogyan lehet sorosan, illetve párhuzamosan összekötni őket, melyik mire való, és azt is elmondom, hogy azért azzal együtt, hogy ezek jóval olcsóbbak, így együtt, mint egy ugyanekkora teljesítményű kész 48 voltos akupak általában, de azért hátrányuk is van. A videó végén elmondom, hogy mi ez a hátrány, és hogy ezzel kapcsolatban mit javasol a gyártó. Tartsatok velem ma is! Először nagyon gyorsan nézzük meg magukat a termékeket, ugye ez két tök egyforma akku, ez abban különbözik a 12 voltos 200 amperórás lítium-vasfoszfát akuktól, ja természetesen ez is lítium-vasfoszfát, hogy ugye belül máshogy vannak a cellák összekötve, és így nem 12 volt 200 amperóra, hanem 24 volt 100 amperóra. Annyiban mégis különbözik a megszokott lítium-vasfoszfát akuktól, hogy kisebb, méghozzá azért, mert pontosan akkora dobozba van rakva, amekkorát a cellák meg a BMS elfoglalnak, nincsen körülöttük hely. Nézd meg, a teljes hossza csak 48 centi, a szélessége 17, és a magassága is csak 24. Meglehetősen kicsi, ahhoz képest, hogy ez a kettő így együtt már kiad egy 5 kWh-nyi kapacitást. Mi van még a dobozban? Ugye ezek külön-külön vásárolhatók meg, durván olyan 400 euró körül van darabjának az ára, tehát az 5 kWh-t megkapod 800 euró körüli áron, az igazából baromi kevés, hogyha belegondolsz. Mert ugye, hogy mit jelent az, hogy olcsó. Ennél szerintem ilyen gyárilag megvásárolható és ráköthető és egyből működő akut nem nagyon tudsz olcsóbban venni 5 kWh-nyit ilyen 800 euró alatt. Nyilván az egy más kérdés, hogyha valaki nekiáll és villanyautóból kiszerelt akupakkokból barkácsol, vagy ezekbe én nem megyek bele. Én nem is értek hozzá eléggé, hogy ilyesminek nekiálljak, meg ráadásul
nem is akarok rászánni annyi időt, hogy kellőképpen kitanuljam az akkuépítő szakmát ehhez. Szóval, hogyha annál maradunk, hogy megveszed a boltba, rákötöd és működik, akkor ennél nem igazán van olcsóbb alternatíva. A linkjét szakesz szerint berakom a videónak a leírásába, ott meg tudjátok nézni az összes paraméterét, meg is lehet tőlük venni. Németországi raktárból egy héten belül megérkezik, nincs szállítási költség, meg nincs vám, meg semmi ilyesmi, csak azt kell fizetni, ami a honlapon van. Na de mi van a dobozban? Hát ugye a dobozban van egy darab akku, van egy használati útmutató angol nyelven. Úgy tűnik, hogy már a magyar nyelvűre ezeknél a gyártóknál nem lehet számítani, de igazából manapság a Google fordító korában ez az angol nyelvű, ez teljesen elégséges, hogyha érthető, normális angolsággal van megfogalmazva, hogyha meg nem tudsz annyira sem angolul, akkor simán a Google fordítóval le lehet fordítani, meg még van hozzá egy kis, szokás szerint egy kis zacsi, mint általában az ilyen akukhoz. 4 darab csavar, 2 különböző hosszúságú, meg 2 darab ilyen kis védőkupak, és ennyi a csomag tartalma. Egyébként maga az akku az ezeknél a gyártóknál már megszokott, teljesen jó minőségű műanyag házban van. Igazából ebből a szempontból én nem találtam különbséget azok között, a márkák között, amiknek az akkui eddig jártak nálam. Ilyen volt a Sanfu, a Redodo, a Litime és a Wattcycle, mindegyiktől volt már nálam ilyen műanyagházas lítium-vasfoszfát akku, felépítésre nagyon hasonlóak, és mindegyik ugyanolyan minőségű, teljesen rendben van, jól zárt, jó minőségű műanyagházban találhatóak. Belelapozunk a használati útmutatóba is, néhány fontos adatot megnézünk. Ugye mi itt most a 24 voltos 100 Ah akkuról beszélünk, ennek van a Wattcycle-nél Smart változata is, ami egy telefonos applikációval is kezelhető, meg az adatai kinyerhetők. Ezek nem olyanok, ezek a nem okos változat, és akkor itt mutatja is, hogy szerintük is ez kifejezetten ajánlott napelemes rendszerhez is, és egyébként itt vannak az akkunak az adatai. Ugye az ajánlott töltőáram szerintük 20 ampere, maximum folyamatosan meríteni 100 amperrel lehet, de egyébként rövidebb ideig 200 amperes merítést is elbír, és a BMS gyárilag ugye egy csomó védelmi funkció be van építve, tehát nem nagyon tudod elrontani. 29,2 volt nála automatikusan megszakítja a töltést, mert akkor szerintem már biztos, hogy teljesen tele van. A merítést 18,4 voltig engedi maximum, hogy ne menjen tönkre az akku. Akkor azt mondja, hogy itt van, hogy hát ugye maximum 300 amperes merítő áramot fog engedni, azt is csak rövidebb ideig, és hogy megvédje az akut, azt is le fogja kapcsolni. A maximum töltési és merítési hőmérsékletek azok itt Fahrenheitben vannak megadva, én ezt most nem fogom átszámolni. A lényeg az, hogy mint minden lítium-vasfoszfát akku, ez sem szereti és nem is hagyja a 0 fok, 0 Celsius alatt meríteni magát, tehát arra oda kell figyelni, hogy vagy temperált helyre kell őket rakni, vagy pedig bent a lakásba érdemes tartani, hogyha napelemrendszerhez használod, hiszen 0 fok alatt nem fogod tudni meríteni különben. Na, és akkor tovább, ugye itt meg vannak adva azok az adatok, amiket hogyha a napelemes inverterre kötöd, akkor meg lehet adni, hogy mennyi legyen a standard merítőáram. Ez például egy fontos információ. És akkor, hát mindegy, töltési idő, hogyha 20 amperrel töltöd, akkor 5 óra, ha 50 amperrel, akkor 2 óra, nyilván ezt könnyen kitaláltuk magunktól is.
Itt még azt is megadja, hogy ha 100 amperes, ugye hát ezeknek a BMS-e 100 amperes, tehát 100 amperes merítő áramot enged meg hosszabb távon, ahhoz egy 35 négyzetmilliméteres vezetőkeresztmetszetű kábelt ajánl a gyártó. Itt azt is mutatja, hogy hogyan lehet őket összekapcsolni, mivel mi 48 voltos pakkot szeretnénk csinálni belőle, hiszen az én inverterem az 48 voltos akukat kezel, ezért így sorosan fogjuk őket összekapcsolni. Itt mutatja is, hogy az egyik pozitív pórusát a másik negatívjához, és a másik két póluson pedig le tudjuk venni az áramot. Ezt majd mutatni is fogom a gyakorlatban, meg el is mondom, hogy miért így kötjük. És hát tulajdonképpen a leírásról ennyit. Nézzünk gyorsan egy feszültséget, abból azért lehet következtetni rá, hogy gyárilag körülbelül milyen töltöttséggel szállítják. Ugye most a multiméter feszültségmérésre és a DC automata módra van állítva, és akkor itt egyből mutatja is, hogy 26,42 volt a feszültségünk, ami azt jelenti, hogy szerintem az durván olyan 70%-os töltöttségnek felel meg. Ez egyébként megszokott, nagyjából az ilyen lítium-vasfoszfát akukat körülbelül ilyen 60-70%-a körüli töltöttséggel szokták szállítani. Hogyha az akukat párhuzamosan kapcsolod, tehát a negatívját a negatívhoz, a másiknak a pozitívját a pozitívhoz, és így tovább, akkor egy olyan akupakkot lehet belőlük előállítani, ahol a feszültség nem változik, viszont a kapacitás összeadódik. Tehát, hogyha két ilyen akut párhuzamosan összekapcsolnánk, akkor kapnánk egy 24 voltos 200 amperórás pakkot. Ha viszont sorosan kapcsoljuk össze, ami azt jelenti, hogy az egyik negatívját a másik pozitívjához, és így tovább, hogyha többet, és akkor a szabadon maradó két végződésről pedig vesszük az áramot, akkor pedig a feszültségek adódnak össze. Ebben az esetben ezt fogjuk csinálni, hogy nyerjünk a két darab 24 voltos akuból egy 48 voltos 100 amperórás pakkot. Kell nekünk egy kábel, egyébként ilyen jó kis műanyag kopakok védik a terminálokat, és akkor az egyik pozitívját összekötjük a másik negatívjával, és a másik két porton fogjuk tudni vételezni az áramot, így oda pedig rákötöm ezt a két hosszú kábelt, amit direkt azért csináltam, hogy az ilyen akukat rá lehessen kötni az inverterre. Meg is jelöltem az egyiket pirossal, az megy ide a pozitívba. Ilyenkor már nagyon kell vigyázni, hogy ezeknek a kábeleknek a vége nehogy egymáshoz összeérjen, mert akkor elég csúnya zárlatot lehet már ezekkel csinálni, és azért ez a 48 volt 100 amper, azért azzal már hegeszteni is lehet, hogyha csinálsz egy zárlatot. Na, tehát itt van a két vég, itt van a sorosan összekötött akupak, ez így ebben a formában már kompatibilis a DEIA inverteremmel. Azt, hogy egy olyan akut, ami nem kommunikál az inverterrel, ellentétben a gyári DEIA akukkal, hogyan kell egy ilyen inverterre fizikailag rákötni, meg hogy utána magán az inverteren a töltési, merítési paramétereket hogyan kell beállítani, hogy jól működjön, azt már
az előző, a Lithium akut bemutató videóban bemutattam. Hogyha ennél részletesebben kíváncsiak vagytok rá, akkor abban a videóban meg tudjátok nézni az egészet. Tulajdonképpen itt már az egyik hátrányát az ilyen olcsó akkumegoldásnak említettem is, hogy amelyik nem tud kommunikálni az inverterrel. Ugye ezt a gyári akuk tudják, meg van még néhány magasabb árkategóriájú akku, amelyek képesek az inverterrel adatkábelen kommunikálni. Ez azért baromi jó, mert onnantól kezdve az inverter és az akkunak a BMS-e megosztják egymás között az adatokat, és így az inverter pontosan megfelelő árammal, megfelelő módon tudja minden állapotban, minden helyzetben tölteni az akut, így azt optimalizálni tudja annak folyamatosan a töltöttségét, az élettartamát is, így lehet az akkunak a leginkább meghosszabbítani, meg ez ahhoz is hozzásegít, hogy például korábban arról is van külön videó, a DiaCloud applikációban így az akkuról is mindenféle adatot ki lehet nyerni, folyton tisztába lehetsz azzal, hogy áll az akku, meg a ciklusszámtól kezdve baromi sok mindent, hát nyilván amelyik akkuval nem kommunikál az inverter, ott ezek a lehetőségek nincsenek, ott manuálisan megadtad a töltő, merítő áramot, meg még néhány paramétert, és aztán utána azzal fog az inverter dolgozni, és valójában egy darabig jól is fognak így működni az akuk, hiszen láthattátok a használati útmutatóban a Wattcycle is megengedi, hogy sorba kötve 48 voltos pakként használja az ember ezeket az akukat, de itt jön a második, a videó legelején is említett probléma, ami az ilyen módon sorosan kapcsolt akuk esetében elő fog jönni egy idő után, ez elkerülhetetlen még hozzá az, hogy egy idő után az így összekapcsolt akuknak egymáshoz képest a feszültsége egy idő után el fog tolódni. Az akun belül a BMS megoldja, hogy az egyes celláknak a feszültsége mindig egyforma legyen, de itt ugye két külön akkuról beszélünk, amik egymáshoz vannak kapcsolva, és a két akku egymáshoz képesti feszültségét ugye nem szabályozza ebben az esetben semmi, hiszen az inverter csak egy 48 voltos pakként látja őket, mivel nem tud velük kommunikálni, és ezért egy idő után el fognak mászni egymástól a két akkunak a feszültsége, ez több szempontból sem jó. Ezt a jelenséget, hogyha 12 voltos akkukból épít az ember egy 48 voltos pakkot, ugye 4 darabot sorban kötve ezt is megteheted, akkor plusz befektetéssel, meg plusz hozzáértéssel, egy kis szerelgetéssel meg lehet oldani. Vannak olyan úgynevezett balanszerek, amiért a 4 akkura, a kis kütyűt, a vezetékeit a 4 akkura rá lehet kötni, a töltő, illetve az áramot vezető vezetékek mellett, és így ez a balanszer tulajdonképpen ebből a szempontból a BMS-nek a funkcióját ellátva az akuk között az egyes akukat fogja olyan módon kontrollálni azoknak a töltését, hogy a feszültségük mindig egyforma maradjon, de 24 voltos akukhoz ilyen készüléket én nem találtam sehol sem a neten, és kérdeztem a Wattcycle-ösöket, hogy akkor ebben az esetben erre a jelenségre mi az ő tipjük, hogyan lehet ezt kivédeni, hogy egy idő után elmásszon egymástól a két akunak a feszültsége, és ők azt írták, hogy igazából ők azt tudják javasolni, hogy bizonyos időnként, amikor már úgy látjuk, nyilván például egy DC-t is mérni képes multiméterrel rá tudunk mérni az akuk feszültségére, hogyha úgy látjuk, hogy már
elmásztak egymástól, akkor le kell kötni az inverterről, a sorba kötés helyett párhuzamosan kell őket kapcsolni, és egy 24 voltos töltővel jól fel kell tölteni őket együtt, és ezáltal helyreáll köztük a feszültség különbség, és akkor utána egy darabig megint lehet sorba kötve 48 voltos pakként használva. Hát nyilván azért ez bizonyos szempontból macera, meg ráadásul kell hozzá egy 24 voltos töltő is, meg akkor olyankor az idő alatt nem termel a rendszer, az idő alatt foglalkozni kell az egésszel. Nekem ugye 2 ilyen gyári deje akku van beépítve a rendszerbe, ezért azt is látod, hogy ugye nem csak ennyi a különbség, amit előbb felsoroltam, hiszen ez egy ilyen kis helyen elférő, falhoz állítható, teljesen fémházas, tehát fizikai behatásokkal szemben is védettebb, hordozófüllel ellátott, saját beépített védelemmel, tehát kis megszakítóval is el van látva. Ugye itt a kommunikációs kábele, ilyen speciális csatlakozója van gyárilag, ezekhez az akukhoz adják a kábeleket is, még ugye a wattcycle-höz meg kell venned a megfelelő kábeleket, vagy le kell gyártani, ahogy én múltkor megcsináltam egy hidraulikus sarupréssel. Na, szóval hát nagyon sok mindenben sokkal előnyösebb egy gyári akkumulátor. Na és a végére szokás szerint egy összegzés. Ezek a wattcycle-től megszokott, teljesen jó minőségű akuk megfelelően kedvező áron, Németországból szállítva, vám és áfa és szállítási költségmentesen, ilyen szempontból semmi probléma nincsen velük. Szóval szerintem, hogyha a lehető legolcsóbb megoldást keresed, és nem tudsz vagy nem akarsz barkácsolni, illetve tartasz attól, hogy esetleg egy barkácsolt megoldás nem kellőképpen biztonságos, akkor szerintem nem nagyon marad más, mint az ilyenfajta akukból építeni 48 voltos pakkokat, nyilván vállalva ezeknek a hátrányait, hogy nem kommunikál, hogy esetenként elmászhat egymástól a feszültség, hogy műanyagházas, hogy kell neki építeni olyan tartószerkezetet is, ahol ezeket megfelelő mennyiségben el tudod helyezni, stb. Stb. Nyilván ezt mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy mi az az összeg, ami rendelkezésre áll, abból mekkora akupakkot akar, és ebből mi az, amit plusz extra szolgáltatásként elvár, és ennek megfelelően ki tudja választani a számára a megfelelőt. Ez is egyfajta megoldás, hogyha olcsót keresel, akkor tulajdonképpen ez is megfelelő lehet. Remélem, hogy ez a videó is hasznos volt a számotokra, hogyha igen, akkor tartsatok velem ezentúl is, hiszen a napelemes rendszer sorozat is folytatódik, meg különböző akuk és power boxok, power kockák bemutató videói is jönnek a jövőben is. Iratkozz fel, hogyha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!